Csukd be szemed, csukd be szemed! Csukd be! Csukd be! Itt a meglepetés! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Hát ez meg micsoda? Pedálbicikli, mondtam én. Pedálbicikli? Mondtam? Gyerünk, boldog szülinapot. Te is kipróbálod majd. Figyelj, Csike, 4 éves. Mekkora briót kapott oda rész. Hát föl se tudsz rá válaszni, na gyerünk. Gyere, Ninu, hátrébb. Na gyerünk, ülj föl rá. Na, normálisan, hogy. Eléred? Na, itt kell fogni. Na, tekerd előre. Gyerünk. Tedd a lábot a pedál. Mit csinál? Úgy. Azaz. Na, gyerünk. Hajtsa előre. Tekerd. Ne a féken. Előre. Úgy. Az a fék, úgy. Úgy megáll. Előre kell tekerni. De kormányozod, azaz. De előre figyelj, hogy merre kormányozol. Tekerj. Te is, ügyes vagy! Na gyere, fordulj meg, és gyere erre. Fordulj meg, és gyere erre, felkamerázlak, jó? Na. Nem vonul fel, Nyugi. Itt kell fölni meg, itt betalálod. Oda. A másikat. Nem. Akkor a trámat tedd föl, ezt ide, és úgy, és akkor felállod. Előbb rakd át a másik lábadat inkább akkor. Csak így átfogod a lábad, így, és akkor fölvállsz fel. Azaz. Úgy. Na gyere, tekerd erre. Jaj, de ügyő vagy, csak emeld fel a fejed, úgy, és nézd, merre kormányozol. Jó, ilyen ne csak jön lélet. Oda nézd! Ügyes vagy! Hát esély a Te lábad. is. Igen, kicsit nagy. Csúsz előre, és akkor lejön a lábad. Úgy, ennyi. Tetszik? Na, Ninu is kipróbálja? Ma boldog vagy, Pikacs? Ugye ezt kaptad? Állj meg itt, a Ninu is hagy próbálja ki. Hát minek ment ide oda? Úgy. Szerinti az, ezeket így. Nem baj, azért Majd állj. megtanulsz is. Vigyázz meg! Most már elviszek. Csücsülj föl, Ninu. Boldog vagy? Ezt vagy kotál. No, de ez könnyen törik. Hol volt? Maninu, fölülsz? Igen, te is próbálj. Oda nézz. Ügyes vagy, Nunu. Jó, és akkor tekerni kell. Hát neked most lehet mondani, hogy másik nagyja. Pikacsaival. Miért van? Visszafej. A visszafele jobb kell lenni. Én akarok. Próbálni most én. Most én akarom. Jó, gyere. Várj meg egy picit, hagyj üljön rajta. Jó, majd jön.